És ahogy ígértem, a folytatásban is a küzdősportoké a főszeret, méghozzá egész pontosan a vasárnap, szeptember 29-én esedékes Avaskupa 18. Csordás József meghívásos karate emlékversenyről fogunk beszélgetni, mint egy ilyen beharangozó beszélgetést fogunk végrehajtani kedves vendégeinkkel, akiket nagy szeretettel köszöntök a stúdióba. Itt rögtön mellettem ül Kisvirág, a Justitia Fujiyama Klub edzője, az esemény szervezője, és Tóth Vanda, a klub versenyzője, aki majd szintén elmondja nekünk, kedves nézőinknek is, hogy ő milyen egészen különleges módon lesz érintett majd a vasárnapi eseménnyel kapcsolatosan, aminek egy picit most vendégeink segítségével megadjuk az alapját egy kis visszatekintés és személyes érintettség kapcsán is, hiszen ahogyan említettem önöknek, ez a 18. emlékverseny már, és erre kérnélek, Virág, hogy a kezdetektől jelenlévő, az eseményekben résztvevő szervezőként egy pici ilyen múltba tekintést adj már nekünk, hogy hogyan is kezdődött, honnan indult el az Avaskupa története. Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit! Az Avaskupát Csordás József személyesen hívta életre, ez 2001. áprilisában történt, akkor rendezte meg az első Avaskupa elnevezésű verseny Miskolcon, ez a Herman Otto gimnázium tornacsarnokában volt, és az volt a különlegesség ennek a versenynek, hogy egyedülálló volt Magyarországon, hiszen két versenyrendszer párhuzamosan került lebonyolításra. A WKF karate, ami az olimpiai sportágban is ugye szerepelt, és a knockdown szabályrendszer, ami ugye a full contact, a kyokushinkai karatésoknak a szabályrendszere, és a különböző küzdőtereken egymás mellett úgymond a két szabályrendszerbe is egyformán betekintést lehetett nyerni a nézőknek. Úgyhogy ilyen még nem volt egyébként Magyarországon, azóta sem jellemző, hogy közös versenyt rendeznek. Ugye ez volt a legelső a Herman gimnáziumban. Na de hát itt kapott igazán lendületet az esemény, és csupa-csupa leget és különlegességeket lehet azóta is mondani. Hát amiatt, hogy ugye Csordás József halála bekövetkezett 2006-ban, előtte még ugye több alkalommal megrendezte ezt a versenyt, és akkor hívtuk életre, kiegészítve az Avaskupa nevet a Csordás József emlékversennyel, ami immár 18. alkalommal fog lebonyolításra kerülni vasárnap a Miskolci Egyetemi Körcsarnokba. Ennek is korábban több helyszíne volt, már az Egyetemi Körcsarnok az most már hosszú évek óta ad otthont neki, főleg így, hogy fel van újítva, nagyon jó körülményeket tudunk biztosítani az ide érkezőknek. Virág, mindig is nagyon állandó eleme volt a rendezvényeknek, a Csordás József emlékversenyek is, nek is a magas látogatottság. Ezzel kapcsolatosan így a kezdetektől ezt meg tudod erősíteni, nagyon is könnyen célhoz értetek, amikor a résztvevőket kellett toborozni, a esemény megmozgatta a sportágat. Miket tapasztaltál? Igen, abszolút megmozgatta. Ugye amiatt is, hogy ez egy emlékverseny, így személyes kötődések is vannak országos viszonylatban, illetve nemzetközi viszonylatban is, a környező országokban, ahova korábban is jártunk mi is versenyekre. Nagyon szíves ismerték őt, meg minket is ismernek ugye hosszú ideje, és így jó a kapcsolat. És ő Szlovákiából, Romániából rendszeresen érkeznek. Igazából ez egy baráti esemény, tehát elsősorban a versenyzés mellett a kapcsolatok ápolását is szolgálja. És természetesen majd másik kedves vendégünkkel, Tóth Vandával is beszélgetünk, de még egy nagyon fontos információ gyorsan, Virág, hogy közeleg ugye a 18. emlékverseny, és itt már nekünk, hogyha minden igaz, akkor tudsz egy kis statisztikát is mondani, hogy most mennyi vendéget, mennyi sportást láttok vendégül? Igen, még a nevezés ugyan nem zárult le, de most már biztos, hogy 400 nevezés fölött vagyunk. Tavaly éven 545 nevezésünk volt, és a tavaly előtti év volt a csúcs nevezés, a Covid után ugye mindenki ki volt éhezve, úgymond, és ott 800 nevezés fölötti létszám volt.
Hát ha ezt nem is éri el majd a rendezvény, de biztos vagy benne, hogy nagyon látványos lesz. Így aki teheti, az majd látogasson el vasárnap. És akkor itt ragadnám meg az alkalmat, hogy kiemeljem, hogy állandó lebonyolítási szisztémája az eseménynek, hogy a formagyakorlatokkal, a katákkal kezdődik a nap, majd utána pedig a küzdelmek, vagyis a kumite következik. És a formagyakorlatok kapcsán már nagyon sokszor találkozhattak a Miskolc Televízió nézői Tóth Vandával is, aki klubképviseletben is, és a magyar válogatott tagjaként is többször részt vettél ezen a rendezvényen, van, de hogyha most így szigorúan a sportolói oldalról közelítjük meg, a lebonyolítás részét már ismerjük, akkor te milyen emlékekkel tudsz előrukkolni most itt nekünk? Nálad mikor kezdődött az Avaskupa sportolóként? Miket kaptál, hogyha úgy tetszik, hiszen nagyon fontos események előtt több alkalommal is volt, hogy bemutattátok formagyakorlatotokat, tehát főpróba volt, hogyha úgy tetszik, egy még nagyobb rendezvény előtt az Avaskupa. Igen, én 14 éve kezdtem a karatét, és abban biztos vagyok, hogy amilyen hamar lehetett, én már elkezdtem a versenyzést. Ahogy visszaemlékszem, 10 évesen már indultam ezen a versenyen, és sikerült meg is nyerni, tehát ez egy maradandó emlék maradt bennem. Továbbá az utóbbi években is részt vettem aktívan, főként versenyzőként, de volt, amikor bíráskodásba is beálltam. Emellett említetted, hogy tehát részt vettem formagyakorlatban is, emellett amikor készültünk a világbajnokságra, a felnőtt világbajnokságra, akkor volt egy főpróbája annak, amit itt az Avaskupán került úgymond megrendezésre, és akkor csapatban bemutattuk az akkori formagyakorlatunkat. Ez egyébként, hogyha visszatekintesz az elmúlt esztendők Csordás József emlékversenyeire, Avaskupájára, akkor ez tulajdonképpen egy... hiszen a sportágatokra jellemző, hogy nagyon koncentráltan, fegyelmezetten, de azért mégsem annyira brutálisan nagy versenytéttel lebonyolított rendezvényként lehet apostrofálni. Tehát tökéletes alkalom arra, hogy megmutassa, csiszolja, élesítse a mozdulatait a sportoló? Én úgy gondolom, hogy igen, mert tényleg a körülmények is adottak, szóval számít az is, hogy az időrend, illetve hogy a tatami minősége a bíróknak, hogy mennyire képzettek. Nyilván itt voltak utánpótlás bírók is, mert amikor még én bíráskodtam, én is részt vettem, hogy gyakoroljak, de én úgy gondolom, hogy színvonalas volt. Ugye nemzetközi versenyről beszélünk, tehát ellenfelek, meg a versenytársak szempontjából is alkalmas, és én pedig személy szerint mindig úgy tekintettem minden versenyre, hogy az ugyanolyan, mint a többi, és tényleg egy lehetőség, hogy minél jobban felkészüljek az adott célra majd. És melyik volt a könnyebb? A tatamira lépni és bemutatni a formagyakorlatot, vagy bíráskodni? Hát mivel már több mint 10 éve csinálom a formagyakorlatot, így nyilván az egyszerűbb. A bíráskodás az teljesen a komfortzónámon kívül volt, de úgy voltam, hogy kipróbálom, ezáltal megismerem a versenyzést, nem versenyzőként, hanem úgymond kívülállóként kicsit. Na és hogyha már említetted, hogy komfortzónán kívüli események, hát egy egészen majdnem ebbe a kategóriába sorolható szituáció fog vele történni majd itt az emlékversenyen, mert ha jól tudom, a te gazdag és eredményes sportolói múltadban is egy egyedülálló első alkalom lesz majd vasárnap. Igen, én júliusban ugye volt az egyetemi Európa-bajnokság, és azzal bezárólag befejeztem a formagyakorlatban való indulást, és úgy gondoltam, hogy kipróbálom a küzdelmet is, mert mindig kiszerettem volna, és ez egy olyan esemény, amin úgy érzem, hogy alkalmas erre, hogy én most itt Miskolcon ezt megismerjem jobban. Természetesen neked nem lesz szokatlan egyik sem, talán a kumit egy picit kevésbé, mint a formagyakorlatok, de óriási a különbség, hogyha csak így a kívülálló szemével nézzük is versenyzőként. Teljesen más mozgásforma, most egyébként nálam ez elég friss dolog, pár hete kezdtem csak a felkészülést erre. A katánál, inkább a formagyakorlatnál ugye a technika, a pontosság, precizitás, azeken van a hangsúly, a kuminél, küzdelemnél pedig inkább a gyorsaság, meg a reakcióképesség dominál. Na hát majd természetesen igyekszünk megmutatni kedves nézőinknek, hogy miként is alakul Vanda kumite küzdelme az Avas kupán Csordás József emlékversenyen. De hát nem csak Vanda lesz ott ugye Miskolc érintettként, hanem még jó pár más versenyző. Virág, hozzád fordulok, hogy edzőként
Hogy kezelitek az emlékversenyt? Itt van Miskolcon, ki se kell mozdulni a városból, a lehető legnagyobb létszám vegyen részt mindig a eseményen? Nyilván, mint rendező klub, egyesület, azért igyekszünk mozgósítani a fiatalokat. Természetesen nem erőltetjük soha senkinek a versenyzést. Mi elsősorban a karate, mint harcművészet oldalát igyekszünk a mindennapokba erősíteni az egyesületbe. De természetesen ez lehetőség azoknak, akik nem szoktak versenyezni, de esetleg kedvet kapnak, nem kell elutazni hozzá, ugye itt van helyben, ki tudja próbálni magát. Ugye A, B és C kategóriák is vannak, ami azt jelenti, hogy különböző tudásszínnek megfelelően lehet az adott korcsoportban versenyezni, így az az alacsonyabb korosztályokban. Így a kisgyerekeknél tényleg olyan lehetőség van, hogy a saját felkészültségüknek megfelelően tudják megmérettetni magukat. Tervek szerint összesen hány miskolci versenyzőt láthatunk majd a tatamin? Hát a Justícia miskolciként, de igen, debreceni és tiszaújvárosi csoportokkal is rendelkezik, és egy olyan 40-50 nevezés már most van, úgyhogy szép számú nevezéssel fogunk szerepelni, különböző csoportjainkat, különböző edzőinket, felkészítőinket fogják képviselni, úgymond a gyerekek, illetve a felnőttek is, mert lesz szenior kategória is. Tehát van olyan, aki ugye akár 50 évet már meghaladta az életkora, és mégis el fog indulni a versenyen, tehát lesz ilyen lehetőség. Hát azért elég, hogy is mondjam, csak gyakorta tapasztalni, hogy ilyenekről is szól a karate. Igen. Szerencsére ez egy olyan sportág, amit nem is sportág, harcművészet, de a versenyzésen túl is minden korosztály számára tud nyújtani olyan pluszt, ami a mindennapi életet kiegészíti, úgymond, vagy teljessé teszi. Közben itt félszemmel az időre pislantok, ami már erősen lejárt, úgyhogy egy utolsó kérdést. Mondta, te miként gondolkozol első ilyen kumite szereplésed kapcsán? Szeretnél egy emlékezetes avaskupát zárni, vagy nem annyira fontos most azért az eredmény? Hogy vagy vele? Én abszolút egy kihívásként tekintek erre, és tényleg a versenyszellem bennem maradt ugye július óta, és tényleg a legjobban szeretnék magamhoz képest teljesíteni, és megnézni, hogy nekem ez a versenyszám mennyire fekszik, meg passzol így a személyiségemhez. Virág, tőled egy utolsó gondolatként csak azt kérdezném, hogy egy-két időponttal segítsük már a kedves nézőket, mikor kezdődik az esemény, nagyjából hogyan várhatóak majd akár a formagyakorlatok, akár a küzdelmek a napon belül. 10 órakor lesz a hivatalos megnyitó ünnepség. Itt részt fog venni ugye a dr. Mészáros János, a Magyar Karate Szakszövetség elnöke, aki ugye az egyesületünknek is tagja, és ez követően körülbelül egy ilyen 15-20 perc után már a formagyakorlatokat lehet majd megtekinteni, illetve vannak olyan utánpótlás versenyszámok, mint a sikodacsi versenyszám, amikor kilépnek a gyerekek egy állásba, és helyben ütnek 10 darab ütést, és ezt díjazzák a bírók, illetve lesz szivacskumite, ami pedig 2 ilyen szivacsot kell a testre rá tenni. Ezek a délelőtt folyamán kerülnek lebonyolításra, és akik az igazi küzdelmet szeretnék látni, azok pedig körülbelül 1 óra magasságában érkezzenek, és akkor onnan egész estig 6-7 óráig el fog tartani a verseny. Hát még egyszer, szeptember 29-én vasárnap a Körcsarnokban rendezik az Avaskupa 18. Csordás József Karate Emlékversenyt. Ezzel kapcsolatos beszélgetésünket látták.